Szeretettel üdvözlök mindenkit a tévékészülékek előtt. Ismét 10 perces tornával jelentkezem társaimmal, Kati, Zsolti és Gábor. Valamint jó magam, Rezsike. Ma szintén 10 percet fogunk tornázni, csak 10 percet rabolnék az életetekből, nyugodtan álljatok föl. Meg fogjuk dolgozni a farizmot egy picikét, meg fogjuk dolgozni a hasizmot, az oldalsó hasizmot, fűrészizmokat, csak egy ilyen pici szegmense lesz a mai testedzésnek ez a mai foglalkozás. Viszont ezt az órát egybe látni fogjátok, majd keressétek a tévéújságokba, 1 órás foglalkozásban, mint egy személyi edzés, úgy zajlik az egész. Most pedig elkezdünk lassan bemelegíteni, mindjárt odafigyelek a zenére. Mindjárt el is találom a ritmust. 1, ez az. 1, ez az. 1. Tudjátok, a bemelegítés mindig ugyanolyan, csak azért, hogy követhető legyen. Tempó. 1, 2, 3, 4. Mindenki mosolyog? Hát most már van mindenféle nézőközönség is. 8. Az előbb itt mentek 2 kutya, 2 macska. 4, 3. Tudjátok mi jön? Itt a kéz. És 1. Aha. 2, 3. A zene ismét élőben. 4. A szalmak alap nem változik, de a zene egyre jobb. 3. Remek, nagyon jó. 2. Combtámasztjon. És 1. Nyújt a hát. 2, 3, 4. Lehet, hogy a következő órán táncolni fogunk. 5, 6. De lehet, hogy nem, mert bénák vagyunk. 7. Jó, emelkedj föl, bal kéz. És 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ugyanezt fönnyújtózkodj. 8, 7, 6. Sokat leszünk talajon. 4, 3, 2. És elől. 4 darab. 4. Aha. És ugyanezt fönt. 4. Azért csak ilyen rövid foglalkozások. 4. Mert ez csak egy karbantartó mozgás. 4. A 10 foglalkozás alatt minden izmot megdolgozunk. 2. És fönt. Aha. De jó. 2. Tehát minden izmot át fogunk mozgatni, és aki nem kapcsolódik be időbe, az lemarad. Ez az utoljára. 4, 3, 2. Jön a sarok. És 1, 2, 3. Ugye egyszer már mondtam, ha valakinek nem megy ez a testsúlyáthelyezés, mert úgy érzi, hogy a kicsit mackós, vagy esetleg pasi, vagy nincs kedve, vagy nem megy, akkor így is lehet sarkat emelni. Aha. Na még egy picit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, záralás, step touch, és picit guggolj bele, egy picikét. Úgy. Ez az. Remek, nagyon jó. Fönt a terpesz. Fönt van mind a 2 kéz. 4, 3, döntünk. És lent, figyelj a térdedre. Ne rodjon be a térded, lent jó hosszan, egészen hosszan. Az egyik kezed kövesse a másik kezed, úgy nézzék ki, mint egy 1945-ben végrehajtott sugár, ilyen vadászrepülő bombázó, ahogy jött lefelé. Csak az zúgott hozzá. Próbálj meg jó mélyre jönni, és ha holnap azt érzed, hogy rettenetes izomlázad van itt a vesély tájékán, ne csodálkozz rajta. Ez az, picit dőlj előre. Jól érzem magam. Mondtam, hogy oldalsó hasizom, törzsizmok. Egy pici mellis és egy pici popsi is lesz benne. Ebből kérek tempót. És bal. Ez az, remek, nagyon jó. Mindjárt befejezzük. Ha most azt érzed már, hogy húzódik a hátad, itt az oldalsó részén a hátul, akkor nyugodtan, hoppá, kijöttem, mint fehér. Még egy picit. Ha most azt érzed, hogy húzódik a hátad, nyugodtan állj föl, csinálj egy pár törzsködést, csak előre. Azaz, és alternatív megoldásnak, ha netántán gerinc problémád van, akkor elég, ha csak egy picit döntes. Csak egy picit. Ez az, még egy picit. Még egy picit. Csak egy picit. Alternatív megoldás. 8, 7, 6, 5, ez az. 4, 3, rossz színen van. Dupla, és 1, 2, 1, 2, remek. 1, 2, 1, 2, és 1, 2, úgy bizony, ez az. 4, 3, jön a tempó, 2x8 és vége. 1, 2, 2x8 és befejeztük. Ha úgy érzed, hogy nem megy, nyugodtan csinálj ilyen pici mozdulattal, hajtsd végre a gyakorlatot. Ha úgy sem megy, állj föl, vegyél levegőt, csinálj egy pár törközést, fogd meg, húzd hátra a lábad. Oké, és hinta. Jó, nagyon jó.
Sajnos egy kicsit nehezebb lesz. El kéne helyezkedni a talajon. Fél oldalt fekszünk. Fölhúzod mindkét lábad, derékszöget alkot a combod és a törzsed. Derékszöget alkot a kezed is, merőleges a törzsedre. Megtámasztod a kicsi buksidat. Duplán fogod préselni. Ez az, figyelj, nézd rám. És 1, 2. Oké, azt szeretném, ha összenyomnád egészen az összes hasizmodat, és nem fölfelé mennél, hanem arra feléd oda, a lábad felé. Mintha itt lenne egy oszlop, és el kéne tolnod. Ez az. Fönt, fönt, lent, lent, és fönt, fönt, lent, lent, és fönt, fönt, lent. Most figyelj! Fönt, fönt, lent, lent, fönt, fönt, lent, lent. Ezeket a gyakorlatokat nagyon sok edző bemutatta már, de mindenki csak annyit csinált belőle, hogy éppen, hogy csak érezted. Én viszont el akarlak vinni addig a határig. Ez az. Amíg a hatékonyság 100%-osan működik. Fönt, fönt, lent, lent, fönt, fönt. Jó. Nyújts ki mindkét lábad, csak prés. Fönt, fönt, csak prés. Nyújts ki mindkét lábad. Fönt, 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 fönt. Remek, nagyon jó. Fönt, fönt. Tempó jön. És 1. Oké. 1. Ha helyesen helyezkedtél el, akkor nem itt fáj elől a hasizmod, hanem itt a mélyhátizmod, az oldalsó hasizmod és a fűrészizom. Oké. Figyelj, emeld a fölül levő lábad. 1. Aha. 1. Nem kell magasabbra jönnöd. 1. Most már fáj. 1. Most már nagyon fáj. 4. 3. Ugye, hogy fáj? 2. Oké, figyelj, mindkét láb jön, csak a talaj felőli előre. Aha. 2. Most már érzed azt, hogy véged van. Ha bármikor úgy érzed, hogy begörcsöl a derekad, begörcsöl a hasizmod és a mélyhátizmod, nyugodtan állj meg, fordulj föl, ne úgy, hanem így. Fordulj át a másik oldalra, egy picit engedd be a csípődet, egy picit nyomd bele a derekadat, húzd meg a hátizmodat. Ez az. Még. Nagyon jó. Még. Tökéletes. Még. Fájnia kell. Nagyon kell fájnia. Ha úgy érzed, hogy megy, még gyere vissza. Még. Ez az. Utolsó 2. 2 és 1. Jó. Csak felülsz. És 1. Aha. 1. Ez az. 1. Tökéletes. 1. Ez már csak a bónusz. 4. 3. Présel. 2. Jó, elég. Oké. Csüccsenj föl. Fordulj át a másik oldalra. Fölhúzod mindkét lábad, derékszög. Kezed kinyújtod. Merőleges. Oké. Indulunk fölfelé duplán. És fönt. Fönt. Figyelj, nem két irányon mozgás, nem fölfelé megyek, hanem csak préselek. Úgy. Koncentrálj oda az izmaidra. Úgy. Nem kell hátrafeszíteni a válladat és a könyöködet, a mellkas marad erre felém nézve. Úgy. Még mindig dupla. Fönt. Fönt. Figyelj, arra még egy dologra kéne figyelned, hogy a nyakadat ne feszítsd. Tehát ne így csináld a gyakorlatot, hanem csak a hasadra koncentrálj. Ez egy izolációs gyakorlat, csak akkor van értelme, hogyha jól csinálod, hogyha maximálisan koncentrálsz arra az izomra, amire a legjobban figyelned kell. Az oldalsó fűrészizmokra, a hasizmokra, az oldalsó izmokra, ez az. Na még egy picit dupla. Fönt, fönt, lent, remek, nagyon jó. Fönt, fönt, jó, húzatér, dupla, és fönt, fönt, és kinyújt. Próbáld közelíteni a térdet. Fönt, fönt, nem magasra megyek, csak préselek. És fönt, fönt, úgy, és időnként próbálj mosolyogni magadon. Fönt, fönt, nem baj, hogyha csillog a szemed, és nem a sírástól. Fönt, lent, lent. Fönt, fönt, sírni ráérsz majd az 1 órás program után. Fönt, fönt. De hidd el nekem, már az is nagy dolog, hogyha véletlenül itt vagy, nézel minket, és röhögsz rajtunk. Ez is hasizom. Fönt, lent, lent, hát még ha be is állsz. Fönt, fönt. Ebből van még 2 darab. Fönt, fönt, lent, utolsó. Fönt, fönt, kinyújt mindkét láb. És 1. 1. A lábad még nem jön. 1. Ez az, és közben mosolyogsz. 1.
csak prés, egy, nem kell magasra. Azt kell érezned, hogyha jól hajtottad végre a gyakorlatot, most már tényleg fáj. Akkor is fáj, hidd el nekem, ha edzésben vagy. Egy, ez az. Egy, nagyon jó, még 4, 3, tessék préselni, 2, fölüllevő láb följön, és 1, ez az. 1, ezt most érzed, ahogy megemeld a fölüllevő lábad, és 1, ahogy megemeld a fölüllevő lábad, ide átsugárzik a fájdalom, 1, oké. És 1, és jön a másik láb, 1, a másik láb, ami a talajon van, előre. 1, azaz nyomd össze, 1, nyomd össze, nem kell olyan magasra, 1, inkább csak préselj, 1, ez az. Mindjárt vége az edzésünknek, utolsó gyakorlatunk, 1, ha jól hajtod végre, igazán nagyon-nagyon csúnyán fáj az egész oldalsó hasizmod, 1, 8 darab, 8, 7, fújd a levegőt, 6, ez az, 5, nem baj, ha nem bírod, 4, 3, 2, jó, és az utolsó, de jó. Nyújtózkodj egy jót, fordulj a hátadra, nyújtózkodj, jó, csücselj föl, ez az, köszönöm szépen, hogy részt vettetek velem ezen a tornán, fogunk még találkozni legalább 5-6 alkalommal, még egyszer elmondom, hogy ezek csak szegmensei egy nagy edzésnek. Örülök, hogyha velem tornáztok, de higgyétek el, az 1 órás foglalkozással sokkal célirányosabban, sokkal profiban tudjuk végrehajtani a gyakorlatot. Köszönöm szépen nektek is, és a társaimnak is, nagyon jól éreztem magam. Sziasztok!